Szerdán nyílt meg hivatalosan a Csallóközi színes ceruzák című nemzetközi gyermekrajz kiállítás a Szabadhegyi József Attila művelődési házban. A rendezvényen házigazdaként Diligens Tibor önkormányzati képviselő köszöntötte a résztvevőket, aki azt mondta, a szép hagyományokra visszatekintő program által betekintést nyerhetünk a gyermekek őszinte, tiszta gondolataiba. Még a 2000-es évek előtt indult ez a verseny, ez a rajzpályra sorozat, gyerekeknek képművészeti alkotások készítésére, nevezetesen rajzok készítésére. 18. alkalommal kerül megrendelésre ez a bemutató Győrött. Hát ez elsősorban azért fontos, hogy a kapcsolatot erősítjük, ezáltal a szomszéd országgal, illetve hát a gyerekeknek a gondolatvilágát megismerhetjük. Egy őszinte, nyílt, tiszta gyermeki gondolatok jelennek meg a rajzon, úgyhogy nagyon érdemes megnézni, hogy mire képesek ezek a fiatalok, és hogyan látják a világot. A kiállítás megnyitójára Dunaszerdahelyről is többen érkeztek, köztük a város alpolgármestere, aki elmondta, a kezdetek kezdetén eszükbe sem jutott volna, hogy a Csallóközből induló kezdeményezés 20 év múlva még a tengeren túlra is eljut. A rendezvény neve is, a Csallóközi színes ceruzák, arra utal, hogy Csallóközből, Dunaszerdahelyről indult ez az egész kezdeményezés, még a múlt század végén, és idén már 18. alkalommal sikerült megrendeznie a megyei fenntartású Csallóközi Népművelési Intézetnek ezt a gyermekrajzpályázatot. És mivel Csallóközből indult, elsősorban az ott élő gyerekek számára kezdték ezt a pályázatot megszervezni. Most viszont már a 18. évfolyamban oda jutottunk, hogy mintegy tucatnyi ország, többek között ázsiai országok óvodásai is küldik erre a pályázatra a rajzaikat, és csodálatos rajzokkal örvendeztetnek meg bennünket. Az óvodások rajzversenye regionális szintről európai, sőt nemzetközi szintűre nőtte ki magát. A Szabadhegyi Művelődési Házban a megnyitón a tárogató óvoda, Móra Ferenc tagóvodája is közreműködött, akik varázslatos hangulatot csempésztek a szép rajzok közé. Futra, babá, kicsi, kocsi, rajta, üla, ára, kocsi, ding, bang, diri, bang, bo. Aki borul, az a kocsi, lehet, üla, ára, kocsi, ding, dong, diri, bang, bo. A Csallóközi színes ceruzák szinte az egész világot meghódította. Az óvodáskorú gyermekek évről évre egyre több rajzot nyújtanak be. Az elmúlt 18 év alatt több mint 30 ezer alkotás érkezett a Csallóközi Népművelődési Központba. Azt hiszem, hogy elmondható, hogy talán a legtöbb rajz, több mint 3000 rajz érkezett hozzánk az idén. 2400 óvodástól, és elmondhatjuk azt, hogy ezek most már tényleg nem szlovákiai, nem csak szlovákiai, sőt nem is csak közép-európai, közép-kelet-európai országok, ahonnan érkeznek a tehetséges gyerekek rajzai, hanem voltak rajzok Bangladesből, Hongkongból, Kínából, a tengeren túlról, tehát valóban szinte világszintűvé nőtte ki magát a verseny. Sándor Renáta hozzátette, Győrből mindig sok rajz érkezik a versenyre, ami talán a két intézmény szoros jó kapcsolatának is köszönhető. Idén két győri gyermek rajza még a katalógusba is bekerült. Itt a kiállításon 9 győri gyermek rajza látható. Kettő közülük olyan két kislány, akinek a rajza bekerült a katalógusunkba is. Ebben a katalógusban nem csak a kiállítók névsora, hanem az 50 díjazott, tehát a 230 kiállított képből az 50, mondjuk így, hogy a legjobb rajz került bele az általunk kiadott katalógusba. A két győri kislány rajza is szerepel benne. A Vándor kiállítás szeptember 28-áig látogatható a József Attila Művelődési Házban, majd még két helyszínen is megmutatja magát Győrön belül, mielőtt visszatérne szülőföldjére.